A Tévés Archívum 10 éve a tavaszi ünnepkör népszokásaival, a húsvéttal, a rozsnyói kalváriával foglalkozott Palcsó Zsóka szerkesztésében. Milyen ereje volt, ahogy vidékünkön mondják, a szentelt berkének, a tojásírás hagyományának, vagy hogyan zajlott húsvét napján a vízbemerítés? Nos, kiderül a 2006-ban készült filmösszeállításból. Gömörben hosszú volt az idei tél. Még mindig hófoltok az árnyékos hegyoldalakon. Ám párját várja a vidék kedves lakója, és tavaszi szél lengeti az ibolya halvány szirmait is. A természet változásával beköszöntött a tavaszi ünnepkör, a húsvét. Az ünnepvárás virágvasárnap kezdődött. Jézus Jeruzsálembe való bevonulásának emlékünnepe a húsvét előtti vasárnap. A pálmaágas körmenetet a vidéken a fűzfaág barkája helyettesíti. Az idei hosszú tél ellenére a Sajó partján, a patakok mentén már ünnepi díszbe öltöztek a fűzfák. Bár a tavaszi ünnepkör hagyományaiból, népszokásaiból ma már csak keveset őriztek meg a gömöri emberek, húsvét előtt virágvasárnapkor a barka szentelésnek, vagy ahogy a környéken mondják, berke szentelésnek itt évszázados hagyományai vannak. A régió katolikus közösségeiben betartják az egyházi eredetű szokást. A rozsnyói főtéren az asztalra helyezett friss hajtásokat megszenteli a katolikus pap. Nagy mise előtt a szabadban végzett szertartás körmenettel végződik. Az Úr legyen veletek! A környék katolikus egyház közösségeiben hasonlóak a szokások. Hisz a szentelt barkának jósló, varázsló, sőt rontás elleni hatást is tulajdonítottak. Hosszú réten például a mai napig élnek babonák, hiedelmek a szentelt virágvasárnapi barkáról. A szentelt berkét, mink így hívjuk, torokfajastól szoktak használni, pedig elég nehéz lenyelni, különösen ezt, ami most itt van, mert elég nagy. Szintén a vidék még élő babonája a következő. Ha a nagymisén megszentelt berkét otthon tűzre vetették, a házat biztos elkerülte a villámcsapás. Annak ellenére, hogy a húsvéti ünnepkör hagyományaiból keveset őriztek meg a vidéken, akadnak szép számmal olyanok, akik felkutatták a régi szokásokat. A játszóházak, kézműves foglalkozások alkalmat adnak a szokások megőrzésére, Jabloncán például a tojásírás hagyományait kutatták fel. Hát az elsőleges dolog, ami jellemzi ezt a játszóházat, és valójában a tavasszal, a megújulódással van összekötve, aminek a szimbóluma a tojás, és ehhez pedig a tojásírás, vagyis a tojásfestés a legjellemzőbb. Úgyhogy valójában arra igyekeztünk rátérni, hogy azokat a régi hagyományos ornamentikákat elevenítsük fel, amelyek ezen a tájon, ezen a tájegységen jellegzetessé. Tehát ilyen valójában a rozmarink minta, vagy a gerebjés minta, vagy egyes virág ornamentikákból ki lehetne emelni a margarita, vagy a rózsa mintát. Ez egy hagyományos technika, egyszerűen gyertyalángja ugye fölmelegíti a méhviaszt, felolvasztjuk a méhviaszt, folyékonnyá tesszük, és ebbe mártjuk bele az írókat, amivel a tojásra mintákat írjuk, illetve hát rajzoljuk. Jó, ha ilyen fém csövecskéből készül, mert az hamarabb átmelegszik, a méhviasz is belekerülhet a csőbe, tehát tovább kitart, tovább lehet vele írókázni. Egyszerűen türelemmunka a lényege az egésznek.
A húsvéti ünnepvárást Berzétén kézműves foglalkozással elevenítették fel. A foglalkozásra eljöttek a helyi népdalkör tagjai is, akik történeteket elevenítettek fel leánságuk húsvétjáról, vagy ahogy a környéken mondják, a vízbemerítés napjáról. Fölülről is öntötték, meg ki hogy érte. Mert volt úgy, hogy még a bögrével fején is ütöttek. Mert nekem is volt egy jó dugó, hogy a bögrével öntöttek, aztán ugye így lehajtottam a fejemet, ha például megtörtént az is, hogy elvitték a szomszédban, nálunk nem volt, ilyen valló a kútnál. És akkor belefektették a vallóba, húztak a vizeket bele a vallóba, azt abba belefektették bele. Minden ruhat, mikor beosztatjuk, hogyha örültek, hogy vizesek vagyunk, hogy jól leöntöztek. Akkor még így volt, mert valóban így velem ez megtörtént, hogy eljöttek, hogy bementem a szobába öltözni, hogy tudtam, hogy este találkozunk, még megyünk. Ha tetszett, akkor jó volt, ha nem tetszett, akkor volt kifogás, aztán ugye délután mentünk sétálni a lányokkal, azt elgicsekedtük, hogy na, ki öntött, meg ki volt, ez volt ez a csapat nálam nem volt, nálam ez volt. Ugye ezzel büszkélkedtünk, hogy minél több fiú volt megönteni. Hát így ment a húsvétel. A húsvéti ünnepek a megújulást, a termékenységet jelképezik, 1000 szállal kapcsolódva a keresztény ünnepszokás világához. Húsvét nagyhetében a régi rozsnyóiak, vagy ahogy a városban mondják, rozsnyaiak leglátogatottabb helye a város északi részén emelkedő, a Hármashegy legalsó csúcsánál található Kalvária templom volt. A mai Szlovákia egyik legrégebbi kalváriáját a 18. század első felében, 1741-ben kezdték építeni. 2 bőkezű rozsnyói polgár, Ster Jakab és neje Katalin jóvoltából. A kis templomot 1841-ben és utoljára 1987-ben restaurálták. Ám 20 év alatt teljesen tönkretették és kifosztották. A bejárat előtt álló fatoronyban eredetileg 3 kis harang volt. Ma az arra látogató csak üres, tönkretett fatornyot talál. A templomhoz vezető régi úton kiskápolnák találhatók. Sajnos úgy az útikönyvek, mint a rozsnyóról tájékoztató internetes oldalak még az 1800-as állapotokat tüntetik fel, amikor 7 kápolnát lehetett látni a felvezető út mentén. Ám a kis kápolnákat 1938 után átépítették. Ma a templomtól lefelé jövet lehet megközelíteni Jézus keresztútját ábrázoló 12 kis kápolnát. Ezekből a kápolnácskákból eredetileg 14 volt, ma már csak 12 van, az első 2 el lett bontva, akkor, amikor a kórház, illetve a vízház épült Rozsnyó számára. Maguk a kápolnáknak a szerkezete, épülete nem különösebben jelentős, viszont az azokat díszítő, a zsolnai manufaktúra, porcelán manufaktúra által elkészített képek, azok domborművek nagyon, nagyon értékesek, nagyon szépek, tehát művészi értéket képviselnek. És ime néhány kép az eredeti tervrajzokból. Vasik János, az In Nomine Patris kiállítás 2 évvel ezelőtti kurátora felkutatta a régi dokumentumokat. Ezek föl lettek újítva Kelemen atyának köszönhetően, de hát, amint most is látjuk, azóta az idő vasfoga és sajnos az itt lakóknak a vasfoga is nagyon sokat rontott az állapotukon. Azok a pici törések, pontok, amiket látunk, én úgy tudom, hogy szélpuskának a lövedékei által keletkeztek. Tersnek, céllövöldének használták ezeket a megállókat. Több helyen be is vannak mázolva valamilyen furcsa kátrányos anyaggal, eléggé rossz állapotban vannak. Katonák lettek lefestve, lehet, hogy haragudott rájuk az illető. Ez történt több stációval is. Pályázat útján már született egy tanulmány erről. A mostani Zsákút, ahol van a Virág utca,
annak a meghosszabbítása lenne gyakorlatilag egy gyalogjáró, egy járda egészen fölfelé a kórháztelke mellett, az elmeszociális otthon mellett, a csillagvizsgáló mellett, az vezetne föl. Használni és látogatni kellene a Kalváriát, szól a Műemlékvédők Tanácsa, hogy az egykori zarándokhely és Rozsnyó legszebb kilátója megújuljon és ne váljon az enyészetté. Az előttünk álló húsvéti ünnepek a megújulást jelképezik. Az ember örök reményét a megújulásban és a feltámadásban. Annak ellenére, hogy a 21. század félelmetes gyorsasággal tünteti el az emberi élet szokás kultúrájának évszázadok óta bevált kereteit, az ünnepek felébreszthetik a hagyományok újraélését.